Szeretettel köszöntöm nézőinket, ez itt a heti Kortárs, a heti TV kulturális magazinja, és mégpedig az első ilyen adás. Ezt a műsort azért indítottuk el, hogy a kortárs művészet és a kortárs világ, az artworldnek a kapcsolatát kezdjük el egy kicsit megértés szintre emelni. Magyarországon ez egy nagyon összetett és nagyon szórakoztató, nagyon mély rendszer, és itt az az elképzelés, hogy fenntarthatósági megfontolásokból itt sorba behívjuk azokat a szereplőket, a kortárs széna szereplőit, akiknek a mi olvasatunkban együtt kellene működni ahhoz, hogy ez a nagyon szép és nagyon fontos motor működjön a társadalomban. És itt vendégül fogunk látni művészeket, kurátorokat, galeristákat, intézményvezetőket, múzeumigazgatókat, és elsőként szeretettel köszöntöm körünkbe Kucsora Márta festőművészt az Art Factory-ből, és szeretném mindjárt itt megkérdezni tőled, ugye, hogy az Art Factory-nek a neve egy kicsit hajaz arra a kortárs iparági megközelítésre, ugye itt a Factory kapcsán, amit mi folyamatosan feszegetünk, hogy ezt az iparági dolgot, ugye voltál nagyon sokat külföldön is, hogy éled meg, hogy működik ez az iparág kint, és hogy működik itthon? Jó reggelt kívánok! A Budapest Art Factory tulajdonképpen egy kortárs művészeti kisebb intézmény, ami magunk alapítottunk, tehát ez egy magánalapítású intézmény, és az az érdekessége, hogy egy nemzetközi kortárs művészeti rezidencia programot szervezünk, most már 7. éve, tehát meghívunk külföldi művészeket egy-egy hónapos alkotó munkára. Tulajdonképpen ezen keresztül egészen komoly képet kapunk az ő aktuális helyzetükről, problémáikról, kortárs művészeti pozíciójukról, illetve egy kis betekintést kapunk a nemzetközi galériák világába. Ezen a programon keresztül. Hányan vagytok ott az Art Factory-ben? Művészek? Most tulajdonképpen 9 műtermünk van, de az alapító tagok 3-an vagyunk, akik menedzseljük is ezt az intézményt. Szász Sándor, Juhász Dóra és jó magam. Most már 7. éve, és illetve vannak hozzánk csatlakozott művészek. Van egy amerikai művészünk, Nathan Brown, aki állandó művész, Kistóth Zalán, illetve augusztustól csatlakozik egy brit képzőművész, Michael Pettet. És novembertől még várunk majd egy művészt a csapatba, mert jelen pillanatban 2 műtermet tartunk fent a nemzetközi rezidencia program számára. Értem. A kortárs számára a nemzetköziség nagyon fontos, hiszen a kortárs is ezt nagyon kevesen nem így értelmezik, az csak nemzetközi viszonylatban értelmezhető, nemzetközi viszonylatban kell megmérettetni. Sokan azt mondják, hogy ez egy ilyen permanens globális olimpia. Ugye, tehát itt nagyon komoly tekintélyek vesznek részt ebbe, és nagyon komoly teljesítményelvek kell, hogy érvényesüljenek. Hogy látod azt, hogy ez mennyire versenykörnyezet kint, és mennyire itthon? Ebből a szempontból szerintem nagyon hasonló felállás van, tehát mindenképpen tehát én külön választanám az alkotómunkát, és külön választanám a galériák világát, illetve ennek az egésznek az üzleti... Uh-huh. Külön választhatjuk, de azért valamiképpen ugye összefügg, tehát kell egyfajta jó értelme, vagy kollaboráció a szereplők között. Mindenképpen kell egy elég szoros együttműködés, csak mások a prioritások. Tehát, hogy a galéria szempontja az elsősorban az jó értelembe vett érdekérvényesítés, tehát ő képviseli a saját művészeit, és megpróbálja őket egyre komolyabb és jobb pozícióba helyezni el a kortárs művészeti színában. A művész feladata természetesen az együttműködés a galériával, illetve a saját alkotómunka fenntartása is. De azért érezhető, ugye a külföldi gyakorlatod és a hazai közötti különbség az érzékelhető, vagy mit lehet erre mondani? Kulturális különbségek vannak. Azt gondolom, hogy
Nagyon-nagyon sokat változott a magyar kortárs piac és a művészek hozzáállása is, de még a generációkon azért érződik, tehát hogy a fiatalok sokkal dinamikusabban állnak hozzá ehhez a dologhoz, szerintem. Ugye korábban talán egy... Vagy itthon? Itthon, tehát hogy kint nincs ekkora különbség szerintem, mert hogy versenypiac volt ezelőtt 50 évvel is, míg itthon azért egészen más helyzet volt politikai szempontból is, úgyhogy nem volt az a fajta verseny a piacért, mint ma van. Hoztál egy nagyon érdekes kis videót az Art Factory-ről, és most ezt a kis videót játsszuk be. Nézzük meg, hogy mi az a helyszín, ahonnan jöttél. Tulajdonképpen ez egy kis film volt, egy bepillantás a műterembe. Csak egy kis szuper ízelítő, egy kis drónfelvétel. És hoztál magaddal a képeket is, amiket majd itt a beszélgetés további részébe bevágunk. Mindjárt a londoni kiállításodnak a fotóival kezdhetünk. Mesélj egy kicsit erről a londoni kiállításról. Ez a megnyitó 2017. januárjában volt. Londonban egy akkor indult galériában, én voltam az első kiállítás, vagy az én képeimmel indult az első kiállítás, The Concept Space, ez a neve a helynek, és ez Dél-Londonban van, Bermondseyban, és nagyon sikeres volt a megnyitó, a kiállítás is, ezt követte 2018 decemberében egy csoportos kiállítás. Történtek eladások is a kiállítás kapcsán? Igen, 6 festményt sikerült eladni. Hát ezek elég nagy méretű képek. Tehát én 3 fő méret, tehát lehet meghatározni, amiben dolgozom. 120x120 cm, az a középméret, vagy az a kisebb méret. 190x190 cm, illetve a 2x4 méter. Ez a nagy gesztus sokat igénylő ugye, technika, amivel te dolgozol, úgy gondolom, hogy nem is nagyon alkalmas arra, hogy kisméretekbe gondolkodjunk. Egyébként, ugye itt is felvetném ezt a dolgot, hogy előfordult-e az a fajta igény. Ugye itt a brandépítéssel kapcsolatban ezt szoktuk feszegetni, hogy ugye a brandépítésnek az alapfeltétele, hogy nagy számokkal dolgozzunk. Régebben, ha visszagondolunk mondjuk Munkácsi vagy a korabeli festőknek a korára, ott voltak azok a bizonyos multiplik, amik az egyedi festmények mellett segítették a művészek nevének az építését. Ugye ott voltak a litográfiák, a részkarcok, manapság pedig szintén ugye vannak nyomatok, nagyon fejlett a nyomdatechnika, zsikléprinteket, művészi minőségi nyomatokat lehet készíteni, hogy felmerült az igény, visszatérve a kérdésre, hogy az egyedi és nagyméretű munkáid mellett viszonylag sokak számára hozzáférhető és jobban elhelyezhető, az ott esetben jobban elhelyezhető kisebb nyomatokba gondolkodjál. Egyelőre nem gondolkodtam ilyesmiben, vagy egyelőre nem gondolkodom ilyesmiben. Vannak egészen kisméretű munkák, ilyen ekkora, tehát ilyen 24x30 cm-es munkák,
az a legkisebb méret, amiben dolgoztam, illetve néhány papírmunka. Tehát, hogy rengeteg kísérleti munkám van papíron, de az is egyedi munka. Én nem nagyon gondolkodom ebben a nyomatban, de nagyon sok kollega használja tulajdonképpen ezt megkönnyítse ugye a műtermi költségeket, tehát sokkal könnyebb értékesíteni egy 500 euró alatti értékű munkát, mint ugye egy több ezer euró értékű munkát. Nagyon nagy hagyományai voltak itt Magyarországon, főleg a szocialista időben, amikor működött a képcsaládat, és akkor ugye volt egy kis passzikai grafikai biennálé, amit működtettek, akár így KGST szinten nemzetközileg is mondható piacot, és ugye kicsit ugye ez egy ilyen szimulált piac volt, de azért viszonylag működőképes volt, és hát a művészek számára pedig a grafikai vállalat készítette a nyomatokat, azokat vitték a munkahelyeket, fizetésnapokon lehetett részletre venni, nagyon hozzáférhető volt, mindenkinek volt otthon részkarca. A művészeknek nimbusza volt, még ugye a keramikusoknak is. És az a tapasztalatom, és ugye mi is itt a Kortárs Művészeti Akadémiában ezt próbáljuk egy kicsit visszahozni, hogy ez már valahol egy picit, mintha úgy megkopott volna, vagy elveszett volna. Szerinted úgy mi ennek az oka? Én pont azt látom, hogy egyre több fiatal művész gondolkodik így, és nyomatokat is készít a munkáiról, és ez sokkal könnyebb értékesíteni. Most nem erre céloztam, hanem hogy a művészeknek a társadalmi státusza, mint olyan. Tehát, hogy itt gondolok itt a pályázati pénzeknek a nyírbálására, a különböző lehetőségeknek a visszaszorítására, vagy akár a kortárs intézményrendszer, non-profit intézményrendszernek elég érdekes visszabontására, ami nehezíti egy művésznek a karrierjét, hogy ez összefüggésbe hozható azzal, hogy társadalom kultúrpolitikailag ez a kortárs világ, ez nincs a megfelelő helyen kezelve. Erről nekem az a személyes tapasztalatom, hogy ugye, folytattam tanulmányokat az Amerikai Egyesült Államokban, szinte minimális, sőt, nem létezik ez a fajta támogatási rendszer, ami itthon létezik. Tehát nincsen nemzeti kulturális alap, nincsen Magyar Művészeti Akadémia, nincsenek ilyen hozzáférhető és megpályázható ösztöndíjak. Egy-egy kiemelt ösztöndíj van, mint a Guggenheim Fellowship. De ezek... Még is jobban működik. Sokkal jobban be van vonva a privát szektor, fogalmazok így. De tulajdonképpen a privát szektor támogatja az összes múzeumot. Nyilván, hogy ez megint egy olyan dolog, hogy egy mögöttünk tudható kommunizmussal nehéz a több generációs milliárdosokkal dicsekednünk. Ugye az Egyesült Államokban megvannak ezek a több generációs, nagyon tehetős családok, akik támogatják ezeket az intézményeket, illetve támogatják ezeket az ösztöndíjprogramokat. De relatíve kevés hozzáférhető ösztöndíj van, vagyis hát ami van, az nagyon kiemelt, tehát hogy szupersztárok kapják, és aki ezt megkapja, az annak a karrierje, az biztos, hogy onnantól már nem fog lefelé ívelni, hogyha... Értem. A művész szabadság fogalma. Ugye itt volt egy beszélgetés egy pár hónapja, ahol szóba került a művészi szabadság fogalma, és akkor a hátsó sorban egy művész azt mondta, hogy hát a művészi szabadság az azt jelenti, hogy egy művész azt csinál, amit akar, ha éppen azt akarja, akkor nem csinál semmit. Hát ez nagyon érdekes volt számomra, mert ugye, hogyha a kortárs művészetnek feladata van, szokták mondani, hogy tükröt tart a világnak, ezáltal tegyük jobbá, stb., akkor ez egy kicsit ez a fajta hozzáállás azt mutatja, mint hogyha arról beszélnénk, hogy a kertészetnek a feladata azt jelenti, hogy tegye szebbé a környezetünk, de ebben a kertésznek aztán semmilyen feladata nincs. Tehát én úgy gondolom, hogy az, ami egyébként lesüt ezekről a képekről, hogy egy nagyon intenzív és nagyon céltudatos munka kell, hogy mögötte legyen, ez azt hiszem, hogy alapvető. És nekem az egy kicsit az érzésem, hogy nagyon sok művész ebbe a fajta önsajnálatban, meg az a baj című mondatokban, ugye amikor találkoztunk, illetve megkértelek, hogy erre beszélgetni, azt mit mondtam, hogy az egyetlen játékszabály, hogy az a baj című mondat, az nem lehet, az nem vezet sehova. Még nagyon sokan belekényelmesedtek ebbe a kicsit áldozat szerepbe, holott úgy gondolom, hogy a problémák azok megoldásokat kellene, hogy szüljenek. A gyűjtőkről beszéljünk egy kicsit, ugye kortárs műgyűjtéssel foglalkozunk, a nézőknek mondom, ez egy viszonylag új keletű fogalom,
sokan még értelmezik, hogy miért nem csak simán műgyűjtés, miért kortárs műgyűjtés, egy teljesen más történet. Javaslom mindenkinek, hogy kezdjenek ezzel foglalkozni, keressenek rá a neten, és azt a minimális információt, ami ehhez kell, azt célszerű, hogyha ugye is tettünk róla, hogy megtalálják, hogy gyűjtenek a gyűjtők. Ez egy érdekes kérdés, de föl kell tennem. Hogyha nekem teszed fel a kérdést, szerintem gyűjtenek a gyűjtők, és valóban nagyobb hagyománya van Magyarországon a 19.-20. századi magyar, vagy kora 20. századi magyar művészetnek a gyűjtésének. De szerintem nagyon szépen vezetődik át, ez nagyon szépen látszik, én ugye a Maklári Kálmánnal dolgozom együtt, és az is nagyon szépen látszik, hogy ő is a 20. század közepi művészetben a legkiemelkedőbb, és a gyűjtői is ebben a legérdekeltebbek. Igen. Kálmán nagyon érdekes személyiség, mert ugye én is úgy látom, és ugye ez itt a millenárison mi volt a vásárnak a neve? Antique and Art. Igen. Kiállítás, tehát hogy az volt az a vásár, és ugye Kálmán is ott egy nagyon impozáns standal vett részt, hogy nála az a, tehát ő az a személyiség, ahol összeér a klasszikus és a kortárs műgyűjtés. És ez a kettő dolog, ez a mi olvasatunkban ez teljesen másképp működik. Tehát a klasszikus műgyűjtés az alapvetően nyilván itt az örökség megőrzés és a kultúra ápoláson túl, az az egóról szól. Tehát, hogy én szeretném magam körülvenni olyan dolgokkal, amik értékesek. Ugye a kortárs műgyűjtés egy kicsit arról is szól, hanem nagyon, de ezt csak úgy hozzáteszem, hogy ugye a kortárs feladatához kapcsolódik, ami az, hogy tükröt tart a világnak. Ezt nagyon sok helyen ugye nem szeretik. Tehát a kortárs ugye alapvetően oponál, mindig ellenzéki pozícióban van, ő olyan dolgokat feszeget, amiket mások szeretnének elrejteni, és ez egy kicsit kényelmetlen pozíció, de ebbe konfrontálódni kell. És az, aki kortárs képeket vesz, és olyan művésztől, akinek ez a programja ezt a fajta attitűdöt tükrözi, tehát ugye tegyük jobbá a világot, mutassuk meg, hogy min kell változtatni, tegyük szervi adott esetben, akkor gyakorlatilag a művész programját támogatja ezzel a vásárlással, és a képek pedig minden nap arra emlékeztetik őt, hogy ő egy jó ember, mert ezt a dolgot műveli, nem csak megteheti, de meg is teszi, és jól teszi meg. A te képeidben ez a fajta tükröt tartok a világnak, és tegyük jobba, és feszegessük a határokat. Ez mennyire érvényesül, illetve mennyire érhető tetten az a fajta kutatásfejlesztés, mint ami ugye a tudományban a tetten érhető, ugye a kortársban, illetve a művészetben pedig a kortárs az, ahol ezt a kutatásfejlesztést feszegetjük a határokat, és nézzük meg a lehetőségeket, hogy ez nálad hogy érvényes. Most az alkotó munkára gondolsz? Az alkotó munkába, igen. Tehát, hogy egyrészt ugye a képeid miről szólnak, van-e az a fajta üzenet a világnak, amiről beszéltünk, tehát hogy tükröt tartok, szebbé teszem, jobbá teszem, fenntarthatóságot feszegetek, és ugye itt a technikád is elég unikális, tehát nagyon felismerhetők a képek, tehát hogy ez, erről, hogyha egy picit beszélne, hogy ezt hogy találtad meg, és miért pont ezt? Két kérdés volt egyben, tehát azt hiszem egyszerűbben tudok válaszolni a technikai dologra. Én egy nagyon szabad technikával dolgozom, higított festékekkel, nagyon sok vizet használok, vizes bázisú festékekkel dolgozom, sok adalékanyagot, lakkokat, zseléket, illetve autófényező pisztolyt. Tulajdonképpen ez egy absztrakt alkotói folyamat, ami nagy részben manipulálható. Kicsit a világ organikus folyamataira, a természet organikus folyamataira próbálok reflektálni azzal, hogy ugyanezeket az hasonló organikus folyamatokat próbálok eljátszani, megismételni, megvalósítani a vásznon. Nagy benne a szerepe az anyagok saját működésének és elegyedésének,
illetve van benne egy nagyfokú irányítottság és koncentráció. Természetesen a végeredménye a munkának az egy döntés. Tehát, hogy ez bármeddig alakítható folyamat, mint ahogy a természeti folyamatok is. Tehát ez tulajdonképpen egy-egy pillanat képe egy-egy folyamatnak. Ezt lehet mondani, ahol megállítom a dolgot. Tehát mindenképpen van egy reflexió. Értem. Tulajdonképpen mind a két kérdésre válaszoltam meg egyszerre, úgyhogy ezt nagyon értékelem. És ugye itt nagyon sokokban fölmerül a kérdés, és nagyon sok dilemma van. Tehát van egyfajta olyan félelemfaktor, amivel küzdenek azok, akik nem mennek belépni egy kortárs galériába, nem értik, hogy ott mi történik, nem akarják butának érezni magukat. Múltkor láttam egyébként egy nagyon jó idézetet, egy kamionnak a hátoldaláról volt felfestve, nem tudom, hogy milyen apropóból. Nem vagy buta kicsi húg, csak még keveset tudsz. Ugye ez a Húg című magyar rajzfilm volt, a Karak mondta a Húgnak, amikor mondta, hogy hát ő milyen butának érzi magát. Én úgy gondolom, hogy az, hogy valamit nem értünk, azt tekintsük egy felhívásnak, egy kihívásnak, és ugye azt a fajta komfortzónát kell elhagyni, ami már nem is annyira komfortos, mert hogy nem értjük a dolgokat, és mi ugye a hallgatóinkon láttuk ezt a megértés és ennek az örömét. De nagyon sokan, ugye is szó esett itt a klasszikus műgyűjtőkről, hogy nagyon nehezen tudják elképzelni a kortárs képeket az adott esetben klasszikus otthonaikban. A múltkor egy partin találkoztunk. Igen. Ugye? Leányfalun, és egy nagyon érdekes art party volt, nagyon örömmel vettem, hogy vannak ilyenek. Gyakorlatilag ugye a felső 10 000 körébe léphettünk be. Egy házaspár hívott meg engem, és gondolom, hogy téged is, és úgy kerültetek oda, hogy Romvári Mártonnak, festőnek rendeztek ott egy kiállítást. Saját melléképületbe, egy saját kis galériába meghívták, körülbelül 40-en voltunk, összeszámoltam. Tehát elég néves társaság jött össze, és ott egy olyan filantróp magatartással találkoztam, ami körvonalazott egyfajta ilyen kultúrgazdag réteget, ami szintén egy új fogalom, mert ez ugye itt a gazdagsághoz kapcsolódik, van egy ilyen kultúrgazdag réteg, aki nem csak hogy sutyomban összevásárol mindenféle dolgokat, és nem is arról volt szó, hogy ők ezzel büszkékedni akartak, hanem filantróp módon ezt az örömöt és ezt a megértést megosztották azokkal, akikkel egyébként a beszélgetés során ugye kiderült ezek, hogy ők még úgy nem. Tehát volt, aki sose foglalkozott kortárssal, de egyébként vezető üzleti szakember, hogy a te gyűjtőid között ez a fajta metódus, ez tetten érhető-e máshol is? Tehát, hogy volt-e már hasonló élménye, mint Radka Benkő és Steve Benkő, egyébként nevezzük néven őket, mert nagyon... Náluk különben nekem is volt egy kiállításom 3 évvel ezelőtt. Büszkék lehetnek erre a tevékenységre. Igen. Úgyhogy most gondolkoznom kell... Nem általános. Nem annyira jellemző, de szerintem vannak, vagy volt egy-két ilyen kisebb megmozdulás. Mennyire társasági téma a kortárs? Mert ugye voltak a borok, meg az utazás, meg tehát vannak ilyen aktuális mélyszerű. Szerintem semennyire. Tehát, hogyha ha nincs feldobva, akkor nem, biztos, hogy nem kerül elő. De viszont mivel, hogy fel lehet dobni, tehát be lehet hozni egy beszélgetésbe, meg lehet kérdezni az embereket, hogy mit gondolnak róla, mennyire tájékozottak benne. Valóban van egy picit egy ilyen szerénység, hogy ebben, ugye ebben nem kaptunk iskolázottságot. Mondok egy biztatót, hogy megkutattuk ezt a területet, és évelején megjelent egy cikkünk a Világgazdaságban, egy előre bejelentett Boom anatómiai címmel. Gyakorlatilag azokat a kutatási eredményeket tettük közé, ami arról szól, hogy például Amerikában és ugye a világon mindenütt ez tetten érhető, a gazdagok fogyasztási szokásainak van egy evolúciója. Tehát van egy ilyen első-második fázis, amikor azokat a státusz javakat szerzik be, amik az ő státuszokat reprezentálják, ezt egy kicsit még úgy rejtőzködve is csinálják, aztán jönnek ugye a utazások egyebek. És a harmadik fázisban inkább jobban színre lépnek már, és a kulturális pozícionálásba lépnek át, amibe a kortárs jön. Egyszerűen azért, mert
nincs más. Tehát ez az, ami progresszív, ami előremutató, ami látszik, hogy nem hátra tekint, hanem előre. Ugye, ami például cégvezetőként is egy céget fémjelezhet, hogy foglalkozik-e kortársai, és itt sikerül bevinni egyébként a marketing trendekbe és az idei marketing trendekbe a kortást, mint a brand üzenetek emocionális feltöltését. És én azt szeretném így végül megkérdezni tőled, hogy itt a hazai szcénát illetően, ugye így benne vagy itt a sűrűben, és egyetértettünk itt az előzetes beszélgetésekben, hogy hát egy nagyobb fokú együttműködés kellene itt a szakma részéről ahhoz, hogy valóban itt iparág legyünk, és valóban egy társadalmi méretű olyan szektor legyünk, aki kellően elismert a társam körében, hogy mik lennének azok a feladatok, csak úgy brainstormingolva, amiket, hogyha kimondanánk és elvégeznénk, akkor kicsit más helyzetek keletkeznének, mint ami ma van. Hát egy nagyon nehéz kérdést tettél fel nekem, mint képzőművésznek, szerintem valószínűleg a magánszektornak a bevonása az egy döntő, egy nagy döntő jelentőségű dolog lehet ebben a kérdésben. Tehát egy kicsit nagyobb kedvet csinálni a támogatásra. És én nem, tehát hogy ez inkább erre te tudsz majd válaszolni erre a kérdésre, hogy te erről mit gondolsz, inkább ez érdekes. Azért kérdezzelek téged, mert én úgy gondolom, hogy mindenkinek egy picit a saját dolgain kívül, hogyha itt ez az egész nem működik, akkor egy picit mindig az egésszel is foglalkozni kell. Tehát én azt tanultam, hogy nem lehetek jó működő fogaskerék egy nem működő gépezetben, és mivel ez a fogaskerék halmaz, ugye ez jelenleg ugye nem áll össze egy motorrá. Nagyon sokszor tapasztalom, hogy nagy energiabefektetésekkel pörögnek el egymás mellett a fogaskerek és az értéklánc, amit kellene termelniük. Ugye itt a művészetfogyasztás és a tehetségeknek az érvényesülése és felemelkedése, és azok a bizonyos business skill-ek, nevezzük csúnya szóval azokat, amik a művész brandek építéséhez kell, azok beáramoljanak ebbe a szektorba, ahol ez azért meglehetősen hiányzik. Ahhoz kell egy olyan fajta összehangolt tevékenység és céltudatos munka, amit ugye mindenki a maga szintjén, ha nem is művel, de azért át kell látni, és hogy értenie kell. És még egy kérdést szeretnék föltenni, hogy mik a terveid? Tehát, hogy van-e olyan nálad, amit nagyon sok művésznél például nem tapasztalok, hogy vízió, jövőkép, hogy képzeled el magad 5 év múlva, tudunk-e ilyenről beszélni? Visszatérnék egy pillanatra az előző kérdése, az előző témához. Lehet. Tehát mi magunk a Budapest Art Factory-vel nagyon sok mindent szerintem megteszünk ezért az ügyért, tehát nem véletlenül hívunk nemzetközi művészeket, ami vonza a nemzetközi figyelmet is, kicsit jobban ide Budapestre. Próbálunk nemzetközi szakembereket is bevonni, művészeti beszélgetéseket szervezni, nem csak kiállításokat, tehát hogy egy picit idehozni a figyelmet, illetve itt megmutatni azt, hogy milyen kincsek vannak, kortárs művészeti kincsek vannak a határon túl. Nagyon sok művész érkezik az Egyesült Államokból, nekik egy picit talán kuriózim is eljönni Közép-Kelet-Európába, és itt eltölteni egy kis időt. Tehát szerintem így, mint magánkezdeményezés, nagyon sokat hozzá lehet tenni. Természetesen fentről is hozzá lehet tenni, tehát lehet törvényileg szabályozni, amire már volt példa, nagyvállalatoknak előírni, hogy beruházásoknál, projekteknél, a költségvetésnek valamennyiszer, volt azt hiszem erre már volt, korábban igen, példa, ez hogy valamennyit megszűnt ez a dolog, megszűnt igen, ez a dolog, illetve lehetne inspirálni a kortárs művészet hazai vásárló kedvét az adócsökkentéssel. Ezt kell lobbizni kellene, ugye? Tehát, hogy kellene egy olyan lobbiképes struktúrának. Nem csak a művész oldaláról, hanem a vásárló oldaláról is
Tehát azt hiszem most erre történtek lépések a művész oldaláról, igen, hogy kedvezőbb értékesíteni, igen, de a vevő oldaláról még mindig nem tudja egy cég elkönyvelni, hogyha a kortárs műalkotást vásárol, vagy elköltségelni. Igen. Szóval, hogy vannak nehezítések, amik szerintem picit visszavágják a vásárlókedvet. Hogy nekem mi a személyes, igen, vízióm, erről egy lehet, hogy egy következő beszélgetésben tudnánk, de egyelőre az alkotómunkára koncentrálok, nagyon örülök a Kálmánnal, Maklári Kálmánnal való együttműködésnek, nem sokára nyitunk egy újabb kiállítást még ebben az évben, úgyhogy tulajdonképpen a szakmai vízióm az most egyelőre az ő kezében van, a nemzetközi vásárok, amikkel részt fog venni, tehát a szakmai része az ők, a szervezés része az ő kezében van, és az alkotó munka pedig nálam. Aztán te kezedben van, úgy gondolom, hogy jó kezekben vagytok. Jó kezekben vagytok. Én nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és köszönöm a nézőknek a figyelmet. Egy hét múlva jelentkezünk, a kortárs műgyűjtéssel érdemes foglalkozni, ehhez adunk mi tippeket és trükköket folyamatosan, úgyhogy tartsanak velünk majd. Viszontlátásra!